A dal 2024-es mezőnyébe, top 40-es mezőnyébe a Just Eleven formáció is bejutott ezeket felcímű dalukkal. Juhú! Ez a dal egy igazi fesztivál himnusz, amihez készült egy videóklip is, ezt nálunk láthatjátok először, jöjjön most ez, utána pedig a Bűri testvérekkel fogunk beszélgetni. Vendégünk a Jazz Talentből Szili és Laci. Sziasztok! Sziasztok! Hello mindenkinek! Hát nem ez az első dalos megmérettetésetek, hiszen tavaly is ott voltatok a legjobbak között. Hogyan emlékeztek vissza a tavalyra? Mint hogy csak tegnap lett volna szerintem, nem? Ez gyönyörű volt. Jó így évet nyitni, megmondom őszintén. Ez egy ilyen jó csapatépítés. Nagyon szerettünk ott lenni, nagyon szerettünk ott lógni. Nagyon hosszú napok, és érleli a brigádot. Van mit csinálni. Jó, hogy van mivel foglalkozni ebben. Ez holt szezon. Jókor csinálják ezt a műsort. Hála jó Isten. Igen. Jó, milyen tapasztalatokat tudtok továbbvinni, ami tavaly volt? Esetleg vannak olyan pillanatok, vagy olyan helyzetek, amiket már tudtok, hogy ez így lesz, a próbák, ugye reggel 9 fele be kell menni, és csak este lesztek szívvel. Nem, mert holnap reggel 8-ra megyünk. Reggel 8-ra. Na ez akkor változott. És nem azért, mert tavaly elkéstünk volna egyszer is, hogy hú, ez ennek az olyan korábban állnak kések. Nem, valamiért most korábban. Egyébként nagyon jó rutintad a rengeteg szevaló eljátszás, tehát hogy én úgy emlékszem, hogy tavaly kérdezgettük egymást, hogy te izgul, nem, annyiszor el kell játszani, és annyira ki van találva minden, hál' Istennek, nyilván nagyon profi a stár, meg olasztó profi a körülmények, hogy hát aznap nyilván, amikor tényleg, na akkor hibátlanul el kell játszani az élő műsorban, akkor az ember kicsit úgy de az kell is egészséges dupak lenni, de egyébként tényleg brutálisan össze van úgy rakva, hogy minden egyes négyzetcentiméter, mikor, ki, hova megy, nem is lehet elrontani. Mindenkinek ajánljuk. Na, azt gondolom, hogy idén sem fogunk szomorkodni azért a produkciótok alatt. Szerintem mindenki otthon szombat este fel fog pattanni a kanapéról, és kezeket fel lesz. Hát ez a dal címe, de mégis hogyan született meg ez? Hát furcsa véletlen során, amikor a lemezt raktuk össze, akkor én mindig összefésülöm a telefonomból a dolgokat, hogy miket írtam. És erre a dalra egyáltalán nem emlékeztem. És ez tök véletlen volt, tehát ilyen idegen is volt egy kicsit, de jó ez a gitár téma, kié. De jó ez a szöveg. A szöveg akkor még nem volt meg, és akkor kezdtem el írni rá, és akkor így elkapott az ihlet, tehát hogy olyan, mint a saját magam társszerzője vagyok egy kicsit, és ilyen nagyon elkapott a feelingje, és ilyen jó, hogy ilyen fesztivál himnusz kerekedett ki belőle, mert hát a kedves nézőknek is elmondjuk, hogy Gergő azóta énekli a dalt, amióta
mióta itt vagyunk. Persze. Így kell elfelejtődni, és meg is jött nagyon a kedvem most a nyáron egy kis jó koncert, jazzterek koncertre, ott lettünk, és jól érezzük magunkat. De egyébként volt más dal is a talomba, hogy amit gondoltatok? Egy teljesen más. Igen. De mond. Tehát az meglepő, hogy ez jutott be? Igen, minden. Meglepő, azt kérdezed? Igen. Nektek meglepő-e, hogy ezt... Én szerintem az egy nagyon minimálisra hangszerelt nóta, borzasztó mélyértelmű, szerelmes elengedésről, világba való helyünk megtalálásáról, egy párkapcsolattal való párhuzam beállításáról szól oda. Szerintem a legérettebb szöveg, amit életedben írtál. És senki nem fogja mosolani. De bocsánat, azzal azt akartam mondani, hogy abban egy szál gitár és egy minimális zongora van meg ének. Na most azzal utána csinál, mert az, hogy ugye többször is el kell játszani, például azt mondjuk feldolgoz, jó, nem igaz, mert meg is száfolom magam, pont az jó fel is lett igen, nem a jövőre. Igen, mert az meg azt is tudtuk, hogy mit csináltunk volna vele, igen, mert az olyan nagyon DJ-sre is meg lehetett volna csinálni, sokféleképpen, de az egy teljesen más, ennek a... Igen, az igen, tehát távol áll a kettő egymásra. Az egy befelé, ez meg egy erezdel a hajam. De itt már akkor említettétek, hogy mit tudnátok elképzelni, hiszen egy újítás a műsornak volt, egy előválogató adás és a crossover forduló, akkor mi lenne mondjuk erre a dalra? Tovább is kell jutni, meg is kapjátok a feladatot, mert nem tudjátok. Igen, én azt mondtam, csak akkor beszélek róla, hogyha tovább jutunk. Nem muszáj elmondani, na mondjátok el. Én a regibe is szkába gondoltam, de mivel holnap fogunk próbálni, hogy ez kiderül, hogy ez jó-e, úgyhogy ez nem tudom még aláírni. Valószínűleg ez a regi vagy szká vonal, mert a regi egy kicsit lassítja, a szká meg még jobban begyorsítja, és egyébként se lassú. Tehát elég durvára lehet. Hattogós lesz az. Igen, az már ilyen. Amíg az álmomat élem. Kicsit, vagy még mulatósra. És simán el tudom. Amíg az álmomat élem. Most jelentek egyébként a klip, és láthattuk is beszélgetés előtt. Tudatos volt, hogy ilyen nagyon fesztiválos legyen? De igazából az volt, hogy mindegyik klipnél volt valami sztori, bármi. És azt mondtam, hogy most nem rakunk bele semmit. Az legyen, ami ennek tényleg a tartalma és az üzenete, az, hogy közösségi élmény van, az, hogy sok kéz a magasban, és hogy együtt vagyunk. Tehát hogy ez ilyen közösségi, fesztivál himnuszos, összetartozós történet, és nem akartuk, hogy a klip elvigye a lényegről. Pedig a lényeget. Az, amit látunk egyébként a klipben, az a lényeg, az, hogy ott vagytok, és mindenki felemeli a kezét. Fiúk, egy kalappal szombatra, mi mindenképpen, azért hoztad a kalapot, mindenképpen nézni fogunk benneteket, és hajrá kezeket. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük, hogy eljöttetek.